Pár ismerős arcok. Amikor szívem úgy dobog. YouTube-on nem tudok live-ozni, gyerekek, hát voltatok. Mindegy, bejelentkezek, itt van. Hú, de régen volt már live. Is live. Van benne akkor sóbors, minden? Nem hallja. Igen. Egy kis rántott a sóbors, tojás. Azért durva, gyerekek, 10 tojás 1000 forint. Az igen. Jó, hogy nem már 10 000, 10 tojás. Aranytojás tojótyúk. Ez komoly, most átköltözök ide a Facebookra, nem működik se a YouTube, hallott, privát Facebook csoportba se tudok live-ozni, csak itt a fő oldalon. Most nem is látom, hogy egyáltalán most a helyzet van. Jó, fölforrósítjuk az olajat, ugye csak úgy csináljuk. Na, nem is tudom. Hallod, nézd már meg, hogy látszódok amúgy a Facebookon? Légy szíves, nézzél már rá. Jó, föl kell csapkodni. Ha egy kis pici tejet, látna, nem, de rakok bele egy kicsit tejet. Igen, látszódik. Látszódik? Minden? Igen. Basszus. Egy nagyon pici tejet. Köszönöm hozzá, mert az lágyítja. Oké, na szevasztok, sziasztok! Jaj, te fiú! Akkor, na így akkor tejet. Én megcsinálom a kaját. Na gyerekek, jaj, szék. Jó nagy adag lesz, fél kilót csinálok amúgy. Még van amúgy krumpli. Van krumpli is. De mi? Pucolni való krumpli vagy? Pucolni való krumpli. Ja. Te azt sem mondtad, hát én nem tudtam, hogy... Te van. Voltál. Na, süssünk mellé. Hát nem, most nem kell bundás kenyér. Jó lesz ez így most majd. Vagy ha akarsz, pucolhatsz meg, de most szerintem ne. Jó. Jó lesz, most elég lesz ez, nem? Hogy fél kilót bundi kenyeret csinálok. Ma azért az ilyen szárazabb kenyérből, ami már nem olyan teljesen friss, fajn kis bundás kenyeret lehet csinálni, gyerekek. Mondták párra, hogy hiányolják ma az ilyen sütkérezős live-okat. De most a Youtube-on, nem tudom mi van a Youtube-ban, gyerekek, még föl kellett volna jobban forrósítani. De ne kövessétek el ezt a hibát, hanem várjátok meg, hogy normálisan felforrósodjon az olaj. Mindig így újra szoktam csapkodni amúgy. Gyerekek, majonézzel, ilyesmi, hagymával, mindennel. Voltál? Nem jó kis kaja ezt, ugye neki. Szóval itt a Bolond Ádám mobil. Mi? Máma is mondták, csak ne lennének ezek a politikai videó, hogy Ádám, te olyan jó ember lennél. Nem hallgatunk el. A ballipcsi. Hallod, hova lett az a kiszedő csipesz? Basszus. Ja, itt van, várj, egy kicsit el kell löblíteni. Semmi. Titok hozzá. Mi van a tökön? Megvan már. Jó, vécére megyek. Ja jó, húzd el a... Nem oda ki. Ja jó. Na gyerek. Jó van, Maria Maria. Mondom, ahogy is régen voltam. Már élő egyenes adásban, gyerekek, itt a Facebookon. Milyen a minőség. Peace, üdvözlök mindenkit amúgy. Ja, most lehet, hogy amúgy... Én tudom én, lehet, hogy itt lesznek live-ok amúgy. Nem tudom én, gyerekek. Nem tudom én. Szóval, hogy 10 tojás 1000 forint. Ne basszám amúgy fel. Hihetetlen. Itt a Cityben azt hiszik, a falus életben olyan könnyű. Amúgy rohadtul nem. Amúgy itt olyan árak vannak. Most voltunk ilyen Tesco-ba, kicsit kirándulni voltunk. A szarvason, meg itt a motorosház, a szarvas térsége. Az azért bemész ilyen Tesco-ba, tényleg ilyen 6 után, azért lehet így tényleg pár százért venni 200-300 kakaót, meg ilyeneket. Jó, aminek tudod lejár az éjjel. Már nem soká még jó, de itt ezt nem nagyon tudod megtörni. Nagyon ritkán van az, hogyha van ilyen történet. Ugye meg itt nincs árréstop, tehát itt falun nagyon gatya amúgy. Még drágább, mint egy akármi. Pest, Balaton hallott. Sokszor amúgy tényleg. Jó, itt is ki kell fogni amúgy, de van, amikor ugyanaz a ripi-ropi,
ripiropi sokkal drágább, van amikor sokkal olcsóbb, van amikor 6-700-ért voltak ilyen kis félkilós akármik, de most már nincsen az se. Ez a csiperfasírt, vagy mi, azt hiszem tényleg a gyors kaja, vacsorának teljesen jó, most jó, hogy főtételnek úgy nem, de estére teljesen jó a történet, az a kis fasírtok. Amúgy jó, már azt mondják, hogy minden tartósítószer meg benne van, hallod, levegőt se vegyél, mert az is mérgezett a sok kipufogógáztól. Humbolták kis papírtörlők. Gyerekek, iratkozzál föl, vagy kövessél be, ha még nem követtél volna. Akkor ne kövessel ilyen hibát, kövessél be, vagy lövessél le. Ja, úgyhogy, ja, gondolom láttátok a múltkor ezt a... Most kikeszmerögtem a alkoholvilágból. Ja, igen. Na, ide is kiraktam. Amúgy azért, mert... Ja, ez az elrettentő példának amúgy, hogy tényleg én nekem ez az alkohol, ez ilyen vesztőpontom, de... Nem szabad hozzányúlnom, tényleg. Amúgy ennyi a fő lényeg, ennyi. Akármilyen vannak problémák is, már vannak, azért mindig vannak, még mindig lesznek. Meg emberek meghalnak, ugye ezen akadtam ki, mindig ez a halál. Majd könyökön menjünk ki. Na, mindegy. Itt ez van, amúgy. Na, mit szóltok? Amúgy Humboldt, te fiú, hogy kezd megfordítani? Na, oda nézzél, a finom bundi kenyér, Ádám mobiliszkusz, nyithatnák egy izét. Bundás kenyerezőt. A bolond Ádám mobil. Ó, szuper fajn. Nem szabad túlsütni, ezt mindig elmondom. Nagyon nehéz amúgy sokat köle. Ez csak egy sima bundás kenyér. De amúgy, hogy jól legyen, nem szabad tényleg nyersen legyen, tehát nyersen legyen. Meg az is a lényeg, tudod, hogy agyon se süssed. De most itt volt a köcsémék, úgy megsütötték, amúgy csak mondjuk az riprap volt, vagy ilyen mit tudom én, micsoda, ilyen vagdalt, fasírt. De hallod, úgy megsütötték, olyan száraz volt, hogy katasztrófa. Na, majd még amúgy lehet, hogy csinálunk, most ezt a tojást felhasználom, jó? És akkor majd még lehet, hogy kell törni fel. Ó, szimi, yeah! Kövessél be! Mit reklámozom azt akkor? Mivel vagyok előrébb, ha valaki beköveti, semmivel amúgy. Itt is már 6000-en követnek, gyerekök! Humboldt, micsoda nagy szárság, mi? 6000 követő van. Azt akkor mi van? Tököm ki van. Na. Ádám bátyát sütődéje. Yeah! Oh yeah! Mindjárt kirakom a Patreon, Paypal-t, mindent, aztán lehet küldeni a nagy donétot. Mindenki csóró, nyomorult, ez van a mai világban. Elfogadtuk, csak a Fidesz. Csak a Fidesz, amúgy ezt a támogatást megkaptam, úgyhogy meg kell mondjam. Csak a Fidesz, csak is a Fidesz. Soha többet. Soha többet Fidesz. Mert sok pénzt az zsebekből kivesz. Valami még egy kis tejet öntök hozzá, azt akkor maradt még valamennyi? Most nem akarok már tojást beleütni, hanem hát 6 tojásból nehogy már ennyi gyűjjön ki. Basszus kulcs. Te fiú! Na nézzük közben. Na addig oldódik Humboldt, de azt mondom, hogy lehet túl híg nem se legyen. Ó, ez kicsit megsütöttem, de azért még határon belül, hiba határon belül van még a bundás kenyér. Te fiú! Ja, jó van ez. Lesz már most már forróbb az olaj, ez hamarabb elkészül. Humboldt. Szimi, ó, szimia. Amikor a szívem úgy dobog, tudnod kell, hogy hozzád indulok. De bolond vagyok, te jó Isten. Ezen már csak a piócás ember segíthet ezen az Ádám mobilon, vagy még az semmi. Na, gyereki kukszok, most beavatlak benneteket a bundás kenyér készítés mesterségébe. Úgyhogy jó, vigyázz, hogy ne hibázz. Eljön majd egyszer az az óra, mikor felveszem a fejed videóra. Na jó van, jó lesz. Még ebből egyet kihozunk. Elég is lesz. Wow! Most már csapja az olajat. Te fiú, te! Ja. Lemegy a nap, de az Ádám szövege az megint oda csap. Húzzatok gyerekek. Tényleg.
Majonézzel, ilyesmivel, ki mivel össze, tejföllel, hallod olyan, mint a tejföl amúgy most sajnos nincs, de amúgy tejföl a legjobb, olyan, mint a lángos. Gyerekek, fokhagymával minden humbótál, semmi nem lesz, mustár van, mi van? Tököm ki van. Mustár 1-2, majonéz van, globus, globus. Most már nagyon gyorsan sül, még ezt az oldalt egy kicsit. Wow! Megszűrtem az olajat, mert spórol. Spórolás! Spórolni kell, gyerekek. Nagyon hónap eleje vége van, aztán majd megoldódik, majd mostan kapunk egy kis zsetonuszt, egy kis zseton, de majd addig ki kell tartani, de csak hónap után húngóta. Gyerekek, nem egyszerű az élet. Nyomoljak egy bréket. Na nézzük, ezt már ki akarom használni, csak ugye, látod, az jégkrémes dobozba, hallod? Ebbe szoktuk amúgy megcsinálni, beleváltogatod, humultatok, te gyerekek. Úgyhogy én nem vagyok egy kormánypárti ember, de az Ádám az legtök rappöl, de soha nem kertől, hát nincsen nálam fegyver. Na, jó. És akkor ezt a maradékot, meg erre az oldalra, hallod, mester, az utolsó idejét kihasználom. Humbótán még maradt is tojás, pénz, 5 ember néz, ennyi az egész, mindig útra kész. Az Ádám mobil, a nagyon merész, rimtengerész, na pész. Yeah. Figyelj! Hány darab? 1, 2, 3, 4, 5. Számolni majd megtanulok jövőre. 5 darab elég lesz egyelőre, vagy még süssek? Még egy adagot. Még egy 5-öt tudok csinálni, úgy van. Van még olyan. Ádám mobiliskus. Nem, hogy csinálnánk egy büfét. Egy tengerparti, az Alföldön egy tengerparti. Sütödét, nem Szabina? Kicsit befüstöl már itt a produkció. Nyisd már ki, te légy szíves, mert én most sütök. Vagy nem éred el az ablakot, vagy mi? Most csináld már meg, te légy szíves, vagy nyisd már ki, te. Jó, figyelj, akkor most ennyi lesz az ablak. Jó lesz az amúgy diétás. Van még tojásom. Van még, majd lehet később sütök, figyelj, elég lesz, akkor ennyi az annyi, ha nem, akkor meg... Tessék. Jó, van, köszönöm szépen, a magyar rep egy szégyen. Anyám. Na, mi van? Tököm ki van? Kicsit dúltál a vakon. Ja, vakod? Aha. Jól. Ja. Jól. Na, készen van, gyerekek, hát nem tudja. De jó lesz, gyere ki, kukszok. Na jó, köszönöm, hogy itt voltatok. Kövessél be, mert lehet, hogy itt leszek a Facebookon, mert most a Youtube-on nem is tudom, hogy miért nem, de még nem tudok live-ozni, pedig próbáltam még privát, Ádám mobil csatornán se tudok a Facebookon live-ozni, nem tudom mi van, úgyhogy most itt leszünk egyenlőre, úgyhogy itt kell próbáljátok bekövetni, hogy itt tudom én, be lehet, nem tudom. Köszönöm, hogy itt voltatok, vízbéke, meg a töltőgáz, nem tudom kikapcsolni. Lassú az internet, ne őrítsél már meg tényleg, itt ki sem bírom kapcsolni, hallod? Lassú az internet, hát ilyen nincsen, amúgy ez mekkora kamu már, amikor a legjobb netem van, hallod?